Sziasztok, srácok! Ilyen megint ilyen kapcsolat színos idaztunk játszani, már ismersz. Most azért már jobban haladok. Most már van sok pénzem is. Cappuccino assassino. Engem már azért már jobban haladok a Cappuccino assassino. játékkal. Bezárom. Mert annyi lesz a videó, ugyanaz lesz, mert tudjátok ezt a... Most már el is mondtam nektek. Most egy picit nem olyan sokat... Gorbaloni luliloli. Videó, mondjuk... Glorbo frutto di riso. Lesz a videó. Ballerina cappuccina. De fog tartani 2-3 percig. Nem 2 percig, bocsánat. Csak 2 percig fog tartani már. Úgyhogy most azért most el kell mennem a reggelíteni. Ilyenek. Hogy majdnem már videózok. Egy fatesúm is. Hát köszönj már! Köszönj a tesóm is. Tesóm még nem de nem tartok. Annyi, izéljünk, hogy fel fog lépni szerintem. Nem tudom, hogy én még fel fog lépni. Megnézzük. Tung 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 sahur. Nubini pizzanini. Éppen valakitől lapok. Ellopni. Most éppen nem tudtam valakitől ellopni egy dolgot. Babákból szerintem. Ez akkor játékot várjatok. Ja, kész. Jó, azt már hallottátok azt, hogy giftelek mondom Robuxot. Tudjátok már. Egyik videókkal is. Melyiket kiroljam ki, írjátok a kommentbe. Mondjuk ezt az. Liri li lari la. Meg azt kell. Berry berry bicus dicus bombicus. Írjátok le a kommentbe. Tehát vegyem majd meg tralalérot, majd nem. Tudtak, minket ilyen tralalérot. Ballerina cappuccina. Maradnak meg a ballerina cappuccina. Mint most hívtam fel, ez a nem baj, de azt már mondtam, hogy július 25-én nem tudunk találkozni, mert megyünk kirándulni. Már tudjátok, mert már mondtam nektek. Nubini pizzanini. Éppen most itt egy gyerek bejött a bázisban. És nagy. Itt most legyen meg sok feliratkozó, mert csak kéne 3 feliratkozó, és akkor meg tudom előzni a tesómnak a barátját. Neki csak 80, nekem legyen meg a 9-ét. Blueberrini octopusini. Szóval szeretem előzni. Tesóm most azt ígérgesse, hogy előzzem már meg.
annyi kell, hogy itt nyilatkozzatok el. Ha lesz a Nubini Pizzanini. az előző. De nem baj, hogy csak a Nubini Pizzanini. kémelek majd valakinek. Annyi lesz, hogy majd lesznek ilyen más játékok is. Lesznek majd ilyen Fortnite-ok, meg ilyenek. Videók is lesznek. Bananita Dolfinita. Ilyenek. Trullimero Trullicina. Lesznek ilyen videók is. Annyi lesz még ebben a videóban, Scimpanzini Bananini. hogy aki feliratkozik. Na, aki bent van a játékokban, az biztos jöjjön erre a Max Kitty 88-hoz. És azt már tudom, hogy ki, hogy ő egy videós. Szóval, aki bent van a játékon, csak azt kérjön, hogy bent van a játékon. Nem kell belelépni, csak aki most itt bent van, de bele is lehet lépni a játékba, csak akkor lépni. Akkor nem tudom, hogy valaki játszik ebbe a játékba, az írja már le. Nem, hogy valaki játszik ebbe. Perces. Jó, 7 perces lesz, mert 2 perc már rég elmúlt. Liri Lillarila. De vége a videónak. Sziasztok, srácok! Ennyi volt a videó. Sziasztok!